de így után elmúlik még az az adrenalin sok, és amit egy győzelem hoz. Már csak a Bajnokok Ligája győzelem, utána már az se, utána már csak a Bajnokok Ligája K.O. Most a hétvégén sikerült személyesen megismernem Jürgen Kloppot. Egyszerűen ez annyira komoly. Magával ragadó az ember. A Löw család teljes történetét le lehetne forgatni Fonyódon, nyilatkozta egyszer ezt a világhírű magyar futballszakember, a Bajnokok Ligája győztes Löw Zsolt. Úgyhogy megérkeztünk hozzájuk a Csisztus Podcast stábjával, hogy otthonukban látogassuk meg őket. Megérkeztünk Löw Zsolték házához, és amennyire tudom, az egész család itt lesz, a felesége és a kislányok is. Hát hello, házigazda! Gyere, bújj be! Köszönöm a lehetőséget, hogy itt meglátogathatunk benneteket. Egyszer azt olvastam, hogy a Löw család egész történetét sorozatban le lehetne forgatni Fonyódon. Úgyhogy az első epizódot most elkezdjük itt. Nagyon szépen köszönjük, hogy ilyen... hogy úgy mondjam, különleges helyzetben lehet részünk most, és az egész család fogad itt az otthonában bennünket. Zsolt, ez tényleg hálás köszönetes neked is, Andi, és a lányoknak, akikkel most először találkoztunk. Ketten képen kívül vannak, de ha minden igaz, akkor velük is fogunk beszélgetni. Ha jól tudom, még a lányok sosem szerepeltek, ugye? Nem, még soha. Te sem Andi, ugye? Igen. Azért fordulok hozzád, Andi, mert nyilván te nagyon jól ismered Zsolt arckifejezéseit, az arcán megjelenő redőket. Itt, amikor a Balatonon vagytok, akkor oszlanak ezek ilyenkor? Igen, eltelik egy pár nap, és akkor utána ő is megérkezik. Igen, úgymond lehet ezt mondani. Hány nap alatt nyugszik le? Hát egy 2-3 nap alatt, igen, tudja már élvezni a szabadságot. Igen. De tény és való, hogy sajnos mielőtt befejeződne a szabadság, már azon izgul, hogy húha, mindjárt vége van, és mindjárt mehetünk vissza. De ezzel kellemes napokat szoktunk. És körülbelül, persze nyilván szezonja válogatja, meg feladata válogatja, de úgy mi a tapasztalat, mennyi jut nektek így valóban családi szinten egy évben? Mert gondolom, hogy a nyár az, ami a leginkább erre alkalmas. Most talán igen, az utóbbi 1-2 évben abszolút július az, amit általában együtt tudunk tölteni, mert a lányoknak is úgy passzol az iskolaszünettel, és a Zsolt is az utóbbi időben, júliusban szabad volt. Amikor foci csapatnál dolgozott, ez nem mindig sikerült, mert júliusban már mindig felkészülés van, tehát akkor általában június kellett megoldani, a gyerekeket elkérni előbb az iskolából, az is egy szép feladat volt, de mindenhol nagyon kedvesek voltak általában, nyitottak voltak erre a kis szünetre, hogy a gyerekekkel így családilag mi szeretnénk 1-2-3 hetet együtt eltölteni. Karácsony, általában a karácsony is azért együtt, mindig együtt töltöttük. És itthon, vagy az, ahol ér benneteket? Az utóbbi időben azt a tendenciát követjük, hogy hazajövünk egyik évben, és akkor mindent a családért, és mindenkit meglátogatunk, az összes rokont, barátot, nagyon intenzív napokat élünk át. A következő évben pedig azt mondjuk, hogy jó, akkor most csak mi 5-ösben valahova elmegyünk, és akkor karácsony, szilveszter együtt, és mondjuk, vagy síelünk, vagy valami kikapcsolódással telik. Főleg, hogyha Zsoltnak tényleg csak egy pár napja van, akkor azt szeretnénk tényleg aktív pihenéssel tölteni. Zsolt, itt hogy alszol, amikor Balatonon alszol? Sokkal jobban, mint bárhol. Megmondom neked őszintén, nagyon-nagyon szeretek itt lenni. Nagyon régi vágyam volt és álmom volt, hogy legyen egyszer egy balatoni nyaralónk. Ugye az gyerekkoromban nem nagyon tehettük meg, és én mikor profi sportoló lettem, akkor azt a célt tűztem ki magam elé, hogy egyszer szeretném, ha lenne egy balatoni nyaralónk, és most megvan, és ez abszolút a családi életnek a központja. Míg régen nagyon-nagyon sokat mentünk Budapestre a nyári szünetekbe, csak azt vettük észre, hogy ugye lehet 1 gyerekünk, 2 gyerekünk, 3 gyerekünk, egyre nehezebb az már, hogy megérkezünk Budapestre, és akkor mindenkit lelátogatunk. Édesapámat, édesanyámat, Andi szüleit, nagymamákat, nagypapákat, barátokat. Azt vettük észre, hogy figyelj, 3-4 hét szabadság az úgy telt el, hogy minden nap úton voltunk, és autóban ültünk. Azt mondtuk, hogy ennek elég, ez elég, és 10 évvel ezelőtt tudtuk megteremteni ennek a lehetőséget, legyen egy balatoni nyaralónk. Na most úgy van, hogy most ide érkezünk mindannyian, és mindenki jöhet hozzánk. Ami meg nem telik a házad, nagyon szívesen látunk mindenkit, úgyhogy most mindenki hozzánk jön.
és mi pedig ide érkezünk, úgyhogy ez egy nagyon, nagyon komfortos szituáció. Ráadásul láttam Hajnyi Szoldáról azt a hálószobát, ahol viszonylag nagyméretű ágyon, gyakorlatilag, ha akartok, akár 5-en is elfértek, ugye? Igen, a Jászmin sajnos már kirepült. Ő már nem szívesen. Igen, kinőtt a Nem szobánkat, de direkt úgy készítettük, mikor a házat építettük, hogy egy hatalmas dobogót csináltunk, amit tele lehet tenni matracokkal, és ugye amíg ő még kisebb volt, addig úgy aludtunk, hogy vele és a középső lányunkkal. Aztán, amikor jött már Emily, akkor szerintem ő már viszonylag elég hamar kiköltözött, vagy önállósodott. Csak 4-en voltatok mindig az ágyban. 4-en mindig vagyunk egyébként, nem azt szerettünk együtt aludni, kicsi a rakás. Régen próbálkoztunk azzal, tudod, voltak mindenféle könyvek, amik azt tanították, hogy kell a gyereket tanítani külön aludni. Mi is minden jó szülőként ebben mi teljesen leszerepeltünk. Teljesen leszerepeltünk. Akkor szervusz kérlek, ugyanez a helyzet. 2-3 nap után azt vettük észre, hogy jobban sírunk, mint a gyerek ugye egyedül a szobájában, úgyhogy azt mondtuk, hogy na, akkor ezt elengedjük, és akkor a gyereknek arra van szükség, hogy ott legyünk mellette, akkor ott vagyunk, és most mind a 3 gyerekünkkel folyamatosan végigalszunk, mondom, most már Jászmin kirepül, de másik 2. Jászmin, és te, aki a legtöbbet költöző gyerek vagy a 3-ból, neked ez a szobád és ez az ágyad mennyire kedves, mennyire kényelmes? Nagyon imádom, tehát igen, apa is mondta, nemrég költöztem ki a nagy ágyból. Ugye én mondtam apához, hogy nekem azért lassan már jó lenne egy külön szobát kapni, ugye imádtam apáikkal aludni, tehát elférni, mindig elfértünk. Na menjünk egy picit időben vissza, és ez a híres és szép szerelem, ez hol és hogyan szökkent szárba? Mert ha jól tudom, 17 éves korod. Igen, voltál 16. Te? Hát figyelj, talán én kezdem, mert nálam kezdődött minden. Hát remélem, hogy elkezdtél udvarolni, és nem fordítva. Igen, az unokatestvéremnél láttam egy fényképet a szobájába, ami egy osztályfénykép volt, amin az Andi szerepelt. És azt a fényképen én valahogy kinéztem, és azt mondtam, hogy nekem ez a lány, ez nem tudom, valami egyszerűen hozzávonzott. Ez egy ilyen, nem tudom, karmikus dolog, vagy nem tudom, hogy lehet mondani, 1000%. És aztán utána egy legjobb barátom is oda járt az iskolába, és akkor őt meglátogattam iskola után a barátomat, aztán mindig aztán megdobott egy hógolyóval. Hát jó, hát azért abban az fiatalabb korban szoktak ismerkedni, ne haragudj. Igen. És nagyon-nagyon azt mondom, hogy viszonylag hamar egy hullámhosszra kerültünk. 96-ot írtunk akkor. Április 12 volt, ezt még megjegyeztük. Ezt könnyebben megjegyzem. Ezt ünnepeljük. Nem, azon már túl voltunk. Igen, ezt ünnepeljük, ezt az április 12-t azóta is. Mondhatni, hogy az a találkozás évfordulójának az első emlékezetes dátuma. Akkor a te szemszögedből hogy volt ez? Igazából akkor még egy nagyon jóképű fiatal... Akkor még? Most már nem igen, még most is, de hogy fiatal focista fiú volt. Én nekem a fociról semmi, tehát fogalmam nem volt. És természetesen, ahogy megismerkedtünk, akkor elkezdtem járni a meccseire, akkor még ifibe focizott Újpesten. Nagyon abszolút tetszett nekem ez az egész. Csak amikor a Zsolt elment az első csapathoz, akkor már mentünk ugye a stadionba a meccsekre, egyre jobban izgultunk mi is, és akkor szurkoltunk neki, úgyhogy érdekes volt. Aztán én elkezdtem az egyetemet Budapesten, a Semmelweis Egyetemre jártam gyógyszerészkarra, amikor első évfolyamon végeztem, amikor a Zsoltnak jött a németországi lehetőség. És akkor volt egy kis dilemma, hogy akkor ez most hogy lesz, hogy én most vajon menjek vele, vagy nem menjek, és aztán leültünk beszélgetni, és ő azt mondta nekem, hogy ő nem várja el tőlem, hogy én mindent eldobjak ő miatta. Ő neki nagyon fontos az, hogy aki mellette van, annak is legyen valami fontos az életében. Tehát, hogy én ne tegyek föl mindent egy lapra, hogy az ő foci karrierje. És mivel az én szüleimnek is, meg nekem is fontos volt, tényleg nagyon sok energiát fektettem abba a felkészülésbe az egyetemre, a tanulmányaimban, úgyhogy akkor ezt így megpróbáltuk, és ez működött. Tehát én amikor tudtam, akkor mentem hozzá a látogatóba, sok lemondással járt, leginkább nekem az volt a legnehezebb, hogy a vizsgai időszak nekem mindig akkor volt, amikor neki szabadság volt, tehát júniusban mindig nagyon jól érezte magát, én pedig a vizsgákra tanultam. Ilyenek ezek az egyetemek, általában akkor utána viszont ő ment a csapattal edzőtáborba, én meg akkor mentem nyaralni, úgyhogy ez egy kicsit volt belőle egy-két nehezebb pillanat, de nagyon jól átvészeltük. És a szüleid ahhoz mit szóltak, hogy hát egy focistával, ráadásul Újpesten?
Hát szóval... Igazából nagyon hamar megszerették a Zsoltot, mindig azt mondták, hogy úristen, ennek a fiúnak mennyi energiája van, bárhova mentünk, mindenhol sportolt, jó, ha éppen nem foci, akkor pingpong, vagy kosárlabda, vagy bármi, és nyilván ez ugye nagyon, nagyon imponált nekik, nagyon tetszett. Ők maguk is teljesen, tehát az én szüleim teljesen más világból jöttek, tehát apukám műszaki egyetemet végzett, de megtetszett nekik ez az egész, és hát így beletanultunk így szép lassan ebbe a sportolói életbe. És ez gondolom nem volt egy egyszerű kérdés megoldani ezt hát ilyen távkapcsolatban. Igen, nem csak a távkapcsolat volt nehéz, először szakadtam a családomtól. Tehát úgy képzeld, hogy 23 éves koromig én az 55 négyzetméteres újpesti panelban laktam egy kicsi szobában. Egy 5 négyzetméteres kis szobában, és ugye ott éltünk, és az Andival is ott aludtunk, de úgy aludtunk, képzeld el, hogy hát keskeny volt a szoba, nem fért be egy nagy ágy, csak egy ilyen 80 centi széles ágy. Nem, hanem ő aludt az ágyon, én pedig nem mellette a földön. Hát és akkor így aludtunk. Visszatérve a kérdésedre, nekem nagyon fontos volt, én annyira szerettem, nagyon szerelmes voltam, meg a mai napig az vagyok. Fontos volt, hogy aki velem van, aki velem él, hogy őnek is meglegyenek a céljai, meglegyenek a célkitűzése, és hogy őnek is legyen valami fontos az életben, és nekem fontos volt, hogy ő gyarapodjon, hogy ő legyen jobb, vagy ő legyen többet től. Már akkor is azért volt sok olyan példa, a fotballista barátnők, a fotballista felségek nem arról voltak híresek, hogy ők is még külön karriert építettek, hanem igazából... Erre utalok itt, hogy azért ez egy, mondjuk egy viszonylag járatlan út volt, pláne, hogyha valaki külföldre ment. Ugye ott általában mindig jó volt, ha volt mellette egy, oldalborna, aki ott... Igen, de szóval nehéz volt. Egyrészt a szüleimtől való elszakadás, Magyarországtól való elszakadás, hogy egyedül ültem egy autóba, és elindultam kifele a nagyvilágba. Hát sírtam, megmondom őszintén férfiasan, hát én azért végig sírtam az utat, de utána aztán így beleszoktam, hát ez volt az életem, ez volt az életrendje. És az Andi, mikor tudott jönni, az volt a nagy nehézség, nekünk tudott, hogy neki mondjuk vége volt az iskolának mondjuk pénteken, nekem meg hétvégén mindig mérkőzésem volt. Na most, ha idegenben játszottunk, akkor képzeld el, hogy nem sokat találkoztunk. Kijött, persze volt egy hello, vagy két puszi, köszöntőjás, vagy esetleg egy estét jutottunk. Szép volt, hogy én már szerda délután felültem a repülőre. Anyukám úgy jött, értem az egyetemre, hogy be volt pakolva a bőröndöm, mentünk a repülőtérre, és hétfőn meg vissza. Igen, tehát így. Volt egy alkalommal így tudtam egy kicsit. De voltál rendezkedve erre a állandó mozgásban létre? Tudtad, hogy valahogy mi lesz ez ennek jött a vége? ösztönösen. Nyilván az meg nekünk is egy új impulzus volt, hogy akkor a Zsolt belerendezkedett kint egy önálló életre, és akkor azért én a részese voltam, mert amikor ott voltam vele, akkor én gondoskodtam róla, mostam rá, főztem rá, de szerencsére voltak ott mások is, más magyarok, akik segítettek nekünk. Nem volt azért a Zsolt annyira egyedül. Érdekes volt. Viszonylag hamar leváltál, azt hallottam. De egyébként mindig elkésett az edzésről. Igen, az első évben azért ők ott voltak, és nagyon sokat segítettek a Zsoltnak, tehát tényleg a felesége is, akkor még a Mérjucáik is ott voltak, és ők is nagyon, tehát tényleg nagyon, nagyon összetartó kis brigád volt, úgyhogy ez is egy ilyen szép emlék volt. Aztán utána ment Zsolt tovább, Rostok, aztán Hoffenheim, és én 2006-ban költöztem ki, akkor diplomáztam, 2006-ban, és akkor költöztem ki a Zsolthoz, és egy év múlva házasodtunk össze. Ez már 10 év az megismerkedésetek után. Igen, elég hosszú. 10 év után kérte meg a kezem. Igen, rajtam múlt, igen. No. Mert figyelj, én úgy éreztem, hogy minden oldalon csak nyomás van, mindenki kérdezi, hogy na mikor már, és meg úgy voltam vele, hogy tudjátok mit, akkor, amikor én szeretném. Aha. És akkor úgy voltam vele. Igen, mert én nem szerettem azt, hogy nem azért akarom őt megkérni, mert hogy most a nagyszülők, vagy a szülők, vagy az én szüleim, vagy a barátok folyamatosan kérdezgetik, hanem akkor, amikor én úgy gondolom. És nekem az volt valahogy a fejemben, hogy 10 év eltelt, akkor szeretném megkérni a kezét egy ilyen kerek évfordulón. De nagyon érdekes volt egyébként, csak egy nagyon rövid történet. Nem, akkor elmentünk egy nagyon szép helyre vacsorázni, és láttam, hogy valami dugdas a háta mögött. Én akkor biztos voltam benne, hogy na hát tuti, hogy most megkapom a gyűrűt, hogy most akkor megkéri a kezemet, hát 10. évforduló, hát minden adott. És akkor elővett egy borítékot, egy ilyen lapos borítékot, és nézem. De már nem fér bele egy gyűrű. Hát ez mi? És kibontottam, és egy nagyon szép utazás volt benne, egy egzotikus szigetre,
De hát abban a pillanatban nem tudtam neki örülni, megmondom őszintén. Én meg nem tudtam, hogy mi a ő meg baj. nem értett, hogy miért Én vágok meg ilyen figyelj, csalódott arcot. Ritkán csalódott az ember egy egzotikus utazás láttán. Csehszlovákián kívül sehol nem voltunk még abban az időben, most gondolj bele, és akkor leraktam egy ilyen utazást elé, azt hittem, hogy az életünk élménye lesz, csak én tényleg nem gondoltam rá, hogy ugye akkor ő azt várta volna már, hogy Gyűrű jöjjön, de én meg már azt terveztem, hogy ott az egzotikus nyaraláson lesz a nagyon romantikus és lány. igazából egyébként így... Ja, tovább gondoltam, igen. Azzal nem igen. számoltam, hogy ekkora tényleg nagy csalódás volt az arcán. De egyébként ez tényleg nagyon kerek volt, mert ugye én akkor diplomáztam, tehát meg volt az államvizsgám, elutaztunk, és akkor ott történt a romantikus lánykérés, tényleg fantasztikus, mai napig előttem van, csodál szép volt az egész, előtte a Zsolt megkérte a szüleimet, tehát elment hozzájuk, én nem is tudtam róla. Nagyon hagyományos. Megbeszélte a saját szüleivel is, úgyhogy... Hát 10 év után mondott volna bárki nem. Csodálkoztam volna, igen, de azért így illeti. De azért látszik ugye, hogy ott nyilván másképp járt az agyad, de hát nyilván azért lányos apuka vagy, nem tudom, apának most már van ilyen lányos gondolkodás? Van még, igen. Tehát akkor tud női fejjel gondolkodni, ha éppen arról van szó? Tud, tehát megpróbál. Szerintem azért még jól sikerül neki, hát 3 lány mellett. Szerintem sokat tanul még ezért. Kapja a kiképzést Igen, rendesen, igen. mégis 4 nővel él együtt. Ugye ez azért egy szép küldetés. Megmondom őszintén, élvezem. Nagyon-nagyon szeretem. Picit arról beszéljünk, Andi, a te szemszögedből, hogy elindult ez a karrier, és akkor lehetett látni, ugye, hogy itt bizony költözni kell. Ha jön egy új felkérés, egy új szerződés, egy új kihívás, akkor menni kell. Ami nem tudom, hogy a te alapvető filozófiádban mennyire volt könnyű, nehéz, vagy totál magától értetődő? Én nem is értem egyébként így visszagondolva, nem tűnt ez annyira nehéznek. Mindig az emberben mindig van egy egészséges izgalom, hogy valami új következik, és meg akar ismerni más helyeket. Én alapvetően eléggé, úgy mondjam, önálló vagyok, tehát bárhova oda költöztünk, a Zsolt ment, ő egy helyre járt mindig az edzőközpontban, meg a focipályára, én meg bejártam a környéket, felfedeztem. Igen, én tudtam élvezni ezt a helyzetet, ő nem annyira, de igen, és akkor megteremteni egy új otthont, azért az kihívás volt, mindig megtalálni a megfelelő helyet, addig, amíg még csak ketten voltunk, ugye az egy kicsit egyszerűbb volt. Aztán megszületett Jászmin 2008-ban, fél évre rá elköltöztünk Mainzba, és igen, a többi gyerekkel is költöztünk egy párszor, de érdekes kihívás volt. És mennyi idő alatt tudtok már egy ilyen otthont így összepakolni egy összeköltözéshez? Hát mindig azzal kezdjük, hogy akkor megpróbálunk megszabadulni a felesleges dolgoktól első körben. És az akármennyire is tényleg racionális az ember, az gyűlik, nem? Igen. Tehát úgy voltunk vele, hogy amit 2-3 éve ugyanúgy van egy dobozban, arra valószínűleg nincs szükség. Aha. Tehát akkor ilyenkor megtaláltuk a módját, elajándékoztuk, eladományoztuk, bármi, és próbáljuk szűkíteni, de az az igazság, hogy évről évre egyre több mindenünk van. Tehát a gyerekek száma is nőtt, és nekünk is egyre több holmink van. Megvan a kis motyója. Igen, és azért ez így, igen, korlátoz minket. Mindenből igazából 3. Tehát mondjuk Budapesten is van egy lakásunk, itt a Balatonon van a nyaraló, és ugye kint meg élünk, és igazából arra döbbentünk rá, hogy ugye mindenből már előbb-utóbb 3 kellett. Persze. Tehát 3 tányér, 3 pohárkészlet, 3 készlet, és mindenből persze. folyamatosan. Azon kívül mindenhol arra vagyunk berendezkedve, hogy jönnek hozzánk látogatni, család, édesanyám tehát sok időt tölt velünk, Zsolti anyukája. Mindig egy nagyobb létszámra. Igen. Fontos volt mindig, hogy a család tudjon minket követni, meg tudjon jönni, meg azokból az élményekből, amiben részesülünk, ők is részesüljenek, és nagyon sokszor jöttek hozzánk mérkőzésekre, sokszor jöttek hozzánk családtagok. Városnézésre, éppen hogy hol laktunk. Én egyébként teljesen másképp éltem meg, mint ő. Tehát az én a költözések nekem az egy férfiként, maga a felelősségtudat, meg maga az, hogy ugye az én vállamon van az egész, meg az én munkám, meg az én karrierem, meg az én jövőm, és akkor mellette még ugye az, hogy férfi nem úgy gondolkozik, mint egy nő, hogy akkor a nő az több
profin kis fészket épít, én ugye túl gondolom, én elkezdek gondolni, ugye van egy életed, azt ott valahol le kell zárni. De ebbe bele tartozik az autó, a telefonszerződések, a biztosítások, az iskola, a lakás, a nem tudom, vagy 100-as lista, és azt mind le kell zárni, előbb-utóbb, és egy új országba ugyanezt a 100-at megint fel kell építeni. Ez abszolút az ő erőssége, tehát ő nagyon tud ilyen racionálisan gondolkozni ebből a szempontból, tehát ő jól végig tudja gondolni. Nekem volt azért egy-két dolog, ami elköltöztünk, és egy pár hónap múlva, hoppá, a fitness előfizetésémet lehet, hogy elfejtettem lemondani, tehát volt egy-két olyan dolog, de ő borzasztóan számon tartja ezeket a dolgokat. Jó, de hát ez kell is, ez a rendszerben gondolkodás már ma ahhoz, amit te csinálsz, és amilyen szinten csinálod, nem? Igen, tehát azt gondolom, hasonló ember vagyok, mint amilyen szakmámban, ahogy dolgozom, az ugye az életemre is rávetődik. Igen, ilyen érdekes, hogy az egyik erősítette tulajdonképpen a másikat. Most beszéljünk egy kicsit arról a részéről ennek az egész karrierfejlődésnek, amit az ember otthon él meg ebből, jó? Tehát apa, vagy akkor még csak a férjem, aztán később apa, hazajön egy sikeres mérkőzés után. Ez a jobbik eset. Igen. Mindjárt átérünk a másikra is. Szóval akkor tehát hogyan időmúl hozzá a család, pláne amikor többen vagytok, és otthon is lehet, hogy volt egy kis feszkó, meg a gyerekek nem mosnak fogat, meg nem fekszenek, bár 3 lánynál biztos másképp van, mint a fiúk. Győzelemnél minden sokkal könnyebb, és minden sokkal kisebb probléma. Aha. Igen. Szóval megtanulja az ember adagolni a mondandóját, függően attól, hogy sikerült az aznapi mérkőzés? Igen, abszolút. Ehhez sajnos alkalmazkodni kell. Igen, ami nem mindig könnyű. Most a hétvégén sikerült személyesen megismernem Jürgen Kloppot, egyszerűen Ez annyira komoly. magával ragadó az ember, De irigylek. és a feleségét is, egy születésnapon voltunk együtt, és érdekes módon Jürgen felesége ugyanezt mondta, amikor kérdeztem, hogy telt nekik az elmúlt 9 év Liverpoolba, és azt mondta, hogy nagyon nehéz volt. Tehát mondta is, hogy igen, a győzelmek az mind szuper, de amikor veszít a csapat, akkor, és neki 2 fiú gyerekük van, azt mondta, hogy mindenki ugye a foci, tehát csak a foci létezik, tehát akkor azt mondta, hogy akkor ilyen gyászos hangulat, és ez nálunk is azért megtapasztaltuk, igaz, Jászmin, egy párszor, erről Jászmin is tudna mesélni, sajnos Zsoltnál is megvan ez a hangulat, de egyébként szerintem ezt másképp nem is lehet csinálni, tehát ezt nem lehet neki felróni, mert ebben a közegben ez abszolút normális, tehát sikerorientált ez a szakma. Tehát ő maga, aki ebbe benne van, és így ebbe dolgozik, ez kell hozzá. Tehát csak nyilván ilyenkor mi vagyunk úgymond a szenvedő fél, de ezért ahol vagyunk csapódik. ott, hogy De ez igen. nem szándékos egyébként. Nem mutat haza, és azt mondom, hogy nem most valakinek kitöltöm a mérgemet, Egészen biztos vagyok, hogy nem. hanem még vissza is fogom magam nagyon-nagyon-nagyon. Képzeld el, de jó. mi lenne De mégis, tehát egyszerűen ezt nem lehet titkolni. Tehát azt, hogy az ember így letegye az ajtó előtt a cuccot, nem lehet, az ez lehetetlen, képtelenség, nem tudod. Fél, amikor 3 naponta mérkőzés, hát az elmúlt ugye 7-8 évünk ugye így telt el. 3 naponta megítélnek téged a munkád alapján. Ha nyersz, akkor jó edző vagy, ha nem nyersz, akkor szaredző vagy, és akkor még ha 2-szer nem nyersz, akkor meg már újra a kispad. Tehát ezen a szinten ez már így működik. És nagyon kemény ez a stressz egyébként. Igen, azért egy férfi, akinek ugye 4 nővel él együtt, és akinek azért ez a felelősség tudata megvan, az tudja, hogy mivel jár egy ilyen vereség. És akkor akkor elkezd gondolkodni, hogy jó lenne a következő meccset azért már megnyerni. És ez egy nagyon összetett dolog, és akkor 3 naponta megítélik az embert, a szurkolók, az a 80-100 ember a stadionban, az újságírók, a média, a baráti körből, mindenhonnan, tehát azért az okoz az emberre valamit, tehát azért az nem múlik el nyomtalanul, és hát nyilván egy győzelemnél sokkal könnyebb a családnak is ezt feldolgozni, egy vereséget, azt pedig együtt gyászolunk, de igyekszem azért utána 1-2 nap múlva kijönni ebből, hiszen a szakmámban is szükség van rá, tehát nem mehetek ugye a pályára a másnap vagy 2 nap múlva, hogy mindig lógatom az orromat, de azért van egy olyan pár óra, ami nyilván. Sajnos Jászmin egy időben nagyon-nagyon komolyan vette. Most szerintem az utóbbi időben már ő is jobban veszi ezeket az akadályokat, de volt 1-2 olyan meccs, ahol ő könnyekig hallottam, hogy fajult. a Bayern München egy ilyen BL elődöntőben, ugye? Elbukott, akkor úgy hallottam, hogy valakinek patakokban folytak a könnyei. Hát igen, hát nagyon frusztráló, tehát
De megéled ott a játék teljes egészében? Teljesen. Komolyan? Tehát már órákkal ezelőtt, amikor otthon vagyunk, és anyával meg a gyerekekkel készülődünk, mondjuk Madridba is csak anyával mentem ki, tehát ilyen kislányos utazásra, meg előtte is Rómába is együtt voltunk kint. Tehát már órákkal ezelőtt, amikor otthon állsz és készülődsz, akkor már a hasad is így összehúzza maga. Én hát is. apa, Igen, apa de bármi, tehát én pont úgy érzem magam, mint apa, tehát mindent átérzek apától, és már mondja anya, hogy együnk még, gyere valamit, és én meccs előtt semmi. Tehát semmi. A fél időben is, amikor bemegyünk kajálni, akkor is csak inni valamit, és akkor meccs után, ha jó az eredmény, akkor eszünk, iszunk, minden jó a kedv, de csak utána megy. Tehát tényleg, és Madridba igen, ott lenni, ott ültünk egy kis szektorba a családokkal, és körülöttünk meg a Madrid szurkolók kiabáltak, és énekeltek, és minden, és az az atmoszféra, amiben ott benne vagy, és apát meg látni ott a kispadon, tehát mindent egyben úgy érzed. És tudom, hogy nagyon haragudtál a madridistákra, ugye? Hát nem, hát most valahol valakire igen, meg a szurkolókra is, ugye persze, meg ők voltak többségben. Hát meg a rossz döntésekre esetleg, ami úgy érzed, hogy ez nem így kellett volna, hogy sikerüljön, meg hogy... A bírói döntések. Természetesen gondolom nem apa rossz döntéseire. Nem apát soha nem hibáztattuk. Hibáztatja a feleget magát. Sokáig jól nézett ki, igen, 88 percig. Igen. Egyébként ilyen, és valahogy majd el fogunk odáig is jutni, hogy most miért nem edzőként dolgozom, vagy most jelen pillanatban. Valahol ez volt egy picit sok, de majd úgy is kérdezed, 12 év után, hogy tényleg 2 percek, 3 perceken múlik az, hogy most akkor siker, vagy kudarc, és ugye ez ugye vetítődik rá a családra. Tehát most hallod, meg látod. Tehát nekem ebből volt már az, hogy már nem csak saját magam felelősség, nem csak a klubnak tartozó felelősség, a játékosoknak, az országnak, meg a szurkolóknak, hanem a családomért is, és már ezt már nem lehetett idő után ezt így vinni, cipelni magammal. Elég volt, hogy minden harmadik nap tényleg. Ez olyan dolog, hogy azt gondolná az ember, ugye, hogy az idő múlással annyi rutint szerzel, annyi mindenben. Tehát, hogy bizonyos dolgokat az ember már zsigerből tud. De ez olyan, mint mondjuk, hogy is szokták ezt mondani, tehát, hogy kumulálódik? Tehát, hogy előbb-utóbb rakódik, és telítődik az ember a nyomással, a stresszel? Szerintem igen. Tehát még akkor is, hogyha nem is veszed észre magadon. Tehát nem, hogyha valaki engem néz, akkor lehet, hogy nem mondja meg rólam, hogy stresszelek, főleg nem szabad, hogy lássák a játékosok, vagy a kollégák, vagy bárki, de belül, ami történik. És egy idő után már nem is veszed észre, hogy belül mi történik, csak azt veszed észre, hogy mérkőzés után egyszerűen olyan fáradt vagy, meg annyira teljesen kész, hogy érzed, hogy belülről valami megevett. És ami ennél még rosszabb, az, hogy ennyi idő után, ugye mindig jön ez az adrenalin, ha nyersz. Nagyon sokat nyertünk, hála jó Istennek, olyan kluboknál dolgozhattam, ahol tényleg 80%-át a meccseknek, mondjuk 78%-át nyertük. De idő után elmúlik még az az adrenalin sok, és amit egy győzelem hoz. És idő után már nem úgy van, hogy úgy nyertünk, és akkor megyünk tovább. Ez olyan, mint az inger küszöb, mi? Hogy egy idő után már nem kapargátja meg. Már nem elég. És idő után már csak a Bajnokok Ligája győzelem. Utána már már csak a Bajnokok Ligája a K.O. Már az volt az, ami még adott egy kis kikket, és utána azt vettem észre, hogy ez most már így nem jó. Tehát mikor nem tud az ember örülni egy győzelemnek, hanem csak megy tovább, oké, ez megvan, pipa, megyünk a következő meccsre, azt megint meg kell nyerni, pipa, akkor megint megyünk a következőre, ez már nem. És ez a nagyoknál is, tehát egy Ralf Rangnicknál, egy Jürgen Kloppnál, mindenkinél ez Sokszorosan. Nyilván az, hogy ők vezetőedzők, nyilván való felelősség, meg a stressz is sokszorosa. Kívülről nem úgy tűnik, tehát a kívülről úgy látod őket, hogy egy energiával teli, tényleg... Hát Klopp meg aztán ezzel a mosolyával gyakorlatilag őt jó, persze ideges is tud lenni, ezt tudja az ember, hogy neki mindenki ül az arcára, de... Igen, de a legnagyobb edzők, hál' Istennek tényleg Rangnickkal, Tuchellel, most a Kloppóval is tudok együtt dolgozni, mindegyikőjük ezt mondja, akiket dolgoztam együtt pálya mellett, azokon ezt láttam. Minden egyes vezetőedző, akivel dolgoztam, volt valamilyen jele egy idő után, testi és fizikai jele is annak, ami történik egy szezonban.
Tehát ez nektek nem kell mondani, megnézel egy edzőt a szezon elején, mondjuk a Hansi Flicket megnézed, mikor elindult a Barca leszerződtete, megnézed 3 hónap múlva, úgy, hogy sikeresek és minden jól megy, csak az arcát megnézed. Olyan elképesztő változások vannak, hogy ezt nem tudod letagadni. Hogy ennek beleöregszik egy kicsit az ember, igen, egy szezonban. Igen, egy szezonban. Hát az érdekes, mindig azt szoktam mondani embereknek, ha kérdezik, laikusoknak, hogy ugye a stadionba az emberek azért mennek, hogy szórakozzanak, jól érzik magukat. Kimegy 60 000, 80 000 ember, mindenki boldog, örül, ha a csapata nyer, akkor teljesen jól van, ha kikapnak, akkor is még lehet, hogy még egy fél órát kicsit morcos, és utána hazamegy és éli tovább az életét. Még úgy ülünk ott, mint családtagok, amikor ma Zsolt Lipcsében volt edző, a körmünket tövig rágtuk, izgultunk, a középső lányom is, mindenki izgult, tehát, hogy ez már nem egészséges, tehát ez már nem az. És nem is... az emberek szórakozni mennek, tehát igen. A gladiátorok, meg akik képzik a gladiátorokat, azok nem. Meg és mi minden egyes momentumért tényleg annyira most ez hogy sikerült, az hogy sikerült, és tényleg, és van, hogy vannak ott barátok, vagy velünk, de velük se tudunk annyira foglalkozni, mert mi csak egy ilyen bizonyos burokba vagyunk benne, mi azt nézzük, hogy minden rendben legyen, és akkor nagyon nehéz ebből kiszakadni. Tehát ez más nem biztos, hogy megérti, aki nem a fociban él így ennyire. És mennyire kell az embernek focista feleségként, és most ezt a jó értelembe vett, kérlek szépen, hiszen beszéltünk róla, vagy akár gyerekként is érteni a labdarúgáshoz, vagy éppen tilos? Hát persze, az ember azt gondolja egy idő után, hogy már annyi meccset látott, hogy ért hozzá. Zsolt szokott mindig mosolyogni nagyon kedvesen, amikor van egy-két megjegyzésem, meg szoktunk beszélni sok mindent, de mivel nagyon sokat hallom őt beszélni a fociról, úgy érzem, hogy igen, én is már azért jártas vagyok. Benne persze azért jó, hogyha az ember érti, hogy a szabályokat és az egyéb dolgokat. Te értesz? Igen, szerintem hát én is ugye már nagyon kicsi korom óta már a stadionban. Anyáik mindig kivittek, imádok kint lenni, bár én nem játszok, nem focizunk senki 3 lánynál, de érteni értünk. Tehát, hogy meccsek után apával leülünk, és mondjuk igen, mondom akkor, hogy ez volt a baj, vagy ő nem csinálta azt, és akkor így beszélgetünk, és akkor hallom, hogy apa miket mond, és akkor meccs közben nézni, tehát, hogy szerintem a kicsinél azért, hogy még nehéz, mert kicsi ő szeret bent lenni, és inkább játszani, de mondjuk most párszor Lipcsébe is ő mondta, hogy kijövök, és apát támogatom, és szurkolok apáiknak. De azért szerintem, hogyha valaki kérdezi a suliba, hogy mit gondoltunk a meccsről, vagy hogy mi volt a baj, akkor mindig el tudjuk magyarázni. Értik a lányok a focit? Igen, hát a női voltukhoz képest nagyon, abszolút. Azt mondom neked, hogy egy hölgyhöz képest jó. Nyilván te kivétel vagy, mert azért te is ebben éltél, de azt gondolom, hogy ahogy egy nő érthet a focihoz, abszolút. Tehát az Andi ebben nőtt fel, a 16 éves kora óta folyamatosan ezt látja, ezt határozza meg az életünket, a meg amióta megszületett. Hogy valami olyasmit mondott, amin elgondolkodtál? Mert ugye, csak azért mondom, mert ugye ezt pontosan tudom, hogy például Tuchel a te tanácsaidból mesélted, ugye, hogy először csak egy mondatot vett ki, aztán 2, aztán 3, amikor átadta a játékosoknak a te meglátásaidat, és aztán a végén ez egy mondhatni, hogy egy teljesen együtt gondolkodássá fejlődő közös munka lett. De hogy van olyan, hogy az ember esetleg egy olyan nézőpontot hall otthon, amit hát ő megfontolásra érdemesnek tart. Igen, nyilván nem fotballszakmaiak, tehát nem játékrendszerekről beszélgetünk otthon, meg ilyen dolgokról, de nagyon-nagyon jó, mert ő néha annak ellenére, hogy benne van a hétköznapokban, meg hallja, mi történik edzésen, hogy haladunk a csapattal, mi sikerül, mi nem. Nagyon-nagyon jó egy olyan vélemény, ami azt gondolom, hogy őszinte az én irányomba, és kívülről érkezik. Tehát nem ebből a nagyon szoros burokban, amiben én vagyok benne minden nap, hanem egy kicsit kívülről, külső szemlélőként szoktak lenni nagyon jó tanácsok. Még egyszer mondom, nem azért fotball szakmailag, hanem inkább pedagógiailag, pszichológiailag, hangulat, bármi. Amire egyébként nagyon nagy szükség van, én azt gondolom, mert majd erre is szeretnék kitérni, hogy én hogy látom, hogy mi a te személyes sikereidnek az egyik magva, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy a hölgyek mit gondolnak erről. Mert ugye arról már beszéltünk, hogy amikor öröm van, akkor öröm van, sőt szóba került az is, hogy amikor pokoljárás van, akkor otthon is pokoljárás van.
De te már 4 nyelven tudod olvasni, hogy apát éppen hogy élnék meg, ugyebár? És gondolom, Igen. hogy azért olvasod is. Igen. Ezt hogy éled meg, Jászmin? Hát... Németül, angolul, franciául, magyarul. Hát ez Igen, gyakorlatilag igen. a világnyelvek. Hát mondhatni. nagyon szerencsés vagyok. Először igen, ugye a költözés az mindig nehéz volt, de szerintem egy nagyon pozitív dolog, amit hozzá tanultam, és amit így a éveken így összeszedtem a sok nyelveket, és mindig apáik is támogatták, hogy tanuljam meg a franciát, és ugye a magyarral nőttem fel, meg a némettel, és utána jött az angol, meg a francia hozzá, de ez nehéz kérdés. Nehéz azt látni, hogy apáron mit írnak, meg hogy Szoktad beszélnek. olvasni? Vagy ki Szoktam tudod olvasni, kerülni? persze, szoktam olvasni, de én szerintem még nem hallottam nagyon sok embert, aki rosszat mond apáról. Nem is Tehát csodálom. én hogyha felmegyek Instára, vagy valaki kommentálnak, vagy hogy apát kitüntetik új edzőnek, akkor persze van egy pár ember, aki mondja, hogy miért pont ő, vagy hogy valaki mindig mond valamit hozzá, de ezt én próbálom így kiblokkolni. Ezt mert akarom mondani, hogy ez ilyenkor neked fáj? Tehát ilyenkor egy hasütés? Nem. Vagy hál' Istennek olyan kevés van belőle, hogy ezt még az érzést nem kellett tehát megismerned? igen, kevés van belőle, több a pozitív, tehát tényleg bárkit, akit ismerek, vagy amit olvasom, mindig csak pozitív. De nem fáj, de tehát szerintem azért is, mert ilyen kevés, nem veszem nagyon szívhez, és tudom, mert én is apához olyan közel állok, és nem, szerintem apának lehet, hogy nehezebb azért ilyet olvasni, neki esetleg többet árt, de én nem veszem szívhez. Én már kevesebbet olvasok. Szakmai ártalom, És hogy mikor kevesebbet szoktál le a olvas. kommentolvasásról? Hát én megtanultam. Mert van, akinek nem sikerült, például tudottam, hogy Márkó Rosszinak kezdtem Igen, van, akinek nem Én sikerült. szoktam neki egyet olvasni, Tényleg? csak egy viccesen, Te vagy a szűrő? hogyha... Te vagy a szűrő? Igen, én, de csak a vicceseket szoktam felolvasni, hogy tényleg olyan, hogy... Nem tud, nagyon el tudsz benne veszni. Nagyon. El tudsz benne veszni. De azért ez egy nagyon meg- határozott meg- lépés, hogy ezt te így kvázi lezártad. Én igen. Tehát egyszerűen nem tudtad már azt a hullámvasút, nem tudtam tovább ülni, amikor tényleg ez eredmények alapján ítélnek meg téged, és akkor egyik nap ezt olvasod, aztán nyersz, akkor meg azt olvasod, és akkor egy olyan érzelmi hullámvasút, hogy előbb-utóbb ezt ki kellett zárni az életemből. Nem tudsz így dolgozni, tehát hogyha ez folyamatosan befolyásolja a mindennapjaidat, és a döntéseidben is már befolyásol, akkor nem leszel jó edző. Szerintem én azt gondolom, hogy az nem jó, akkor nem tiszta fejjel gondolkozol, és nem az alapján ítélsz, vagy alkotsz meg egy taktikát, vagy bármit, amit te gondolsz, amit te látsz, hanem hagyod magad befolyásolni külső tényezőktől és külső emberektől. Pedig a taktika megalkotása, illetve akár annak a kézikönyvnek a megalkotása, amit ugye tudok, hogy micsoda fantasztikus munkával raktatok össze, ugye Ralph Langnicknal, illetve gyakorlatilag itt a Red Bullos csapattal, amiből mondtad is, hogy kicsit irigykedsz, hogy már dolgoznak, amit ti kitaláltatok, azt ma alkalmazzák és olvassák, hogy kérem szépen ez a recept, ezt kell csinálni, és a többi, és a többi. Ez egy egyrészt óriási dolog, azt gondolom szakmailag tényleg az ember hagy maga után valami maradandót. És itt hát a maradandó természetesen értendő a címekre is, meg a trófeákra is. De hogyha onnan nézzük, és a te véleményedet is kérdezem, amikor az ember egy ilyen komoly egyetemet végigcsinál, és tudja, hogy vizsgai időszak, és micsoda elképesztő elméleti munkát kell beletenni annak érdekében, hogy a célodat megvalósítsd, akkor amikor ő átállt a másik oldalra, tehát az edzői munkába, akkor mennyi lett a fizikai kontra elméleti munka aránya? Tehát Sokkal többet volt távol, tehát az majdnem, hogy napi 8-10 óra munkatávol-lét volt, hogy még több is, reggel 8-tól este 8-ig. Tehát igen. Tehát sokkal több, abszolút. Ugye amikor játékos volt, akkor elment edzésre, regenerálás, és akkor otthon volt. Tehát akkor mondjuk volt egy fél napunk mindig együtt. És utána pedig edzőként azért többet kíván tőle is, tehát az egy egész napokat távol van. Én nagyon szeretném, nagyon büszke lennék rá, egyszer a magyar válogatottot vezethetném. Azt, hogy ennek mikor jön az ideje, azt nem tudom neked megmondani. Ez egy érzés, ennek belülről kell jönni, egy olyan vágynak. De nagyon büszke vagyok, hogy ebben a csapatban játszhattam. Ez egy szenzációs magyar válogatott volt, Lisztes Krisztián, Tökölivel, Lipcsei, Király Gabi, Dárdai, Kenesei.
a Leipziggel voltunk egy brazil edzőtáborban, és pont a Santos ellen játszottuk, a Neymar ellen. És annál nagyobb büszkeség, amikor leszálltok, ugye én a Leipzigi buszról, ő meg a Santos buszáról, és meglát téged, és nem akarok túlozni, nem akarok nagyképűnek tűnni, csillogó szemekkel, és az, szevasz Jogi, hát te mit keresel itt, vagy a Jogi a becenevem, gyere, és bevisz a Santos öltözőjébe, mondom, né, nem tudok bemenni, mert elfélnek az edzője. Dehogy nem tudsz bejönni, gyere be! Bevisz az öltözőbe, és 15 percen keresztül mi újság, mi van, hogy vagytok, család, hogy van. A műsor támogatói a Viktória Varga, a Zema Ékszerház, a primuslapur.hu.